Sziasztok! Nagyon jó hírem van. Fönt van az első lecke a honlapon, úgyhogy ha bementek a webshopba, akkor megtaláljátok, ez a kezdő szintnek az első leckéje. A második az már félig kész van, úgyhogy azt is hamarosan majd megmondom, amikor kész lesz, hogy nyugodtan most már megvásárolható. Ami nagyon fontos, hogy amikor megvásároljátok a webshopba, akkor automatikusan letölthetővé válik az anyag, tehát azt fogjátok látni, és amikor letöltitek az anyagot, ne a legelejét kezdjétek el, hanem menjetek le a végére, mert a végén vannak a videólinkek, illetve ott vannak a hanganyagok is, tehát a videók azok 3 részbe elérhetőek. Ezek olyan magyar nyelvű videók, amik azt magyarázzák el, hogy az egyes feladatok, amiket ti csak angolul láttok leírva, az mit szeretne tőletek, mit akar tőlünk a feladat, és a hanganyag file az egész egyes leckéhez egy videóban van, tehát 4 YouTube linket találtok a PDF, a letölthető PDF-nek a legalján. Oké? Sziasztok! Élvezzétek, jó tanulást!